a Múzeumok Éjszakája a Szent Iványi éjhez kapcsolódik, ami június 21-e, és egy nagyon pogány ünnepnek tartották, amikor is éjszaka mindenféle babonákkal szőtt mágikus cselekedetek történtek, igazából országszerte és világszerte. Gondolok itt a tűzugrásra, illetve mindenféle mágikus cselekedetekre, viszont a keresztény egyház június 23-án, tehát 23-a éjszakáról 24-e hajnalra teszi ezt az ünnepet, és Keresztelő Jánosnak az ünnepével egybe kapcsolja, és hát igazából a hagyományok szerint a Szent Iványi éjhez legközelebb lévő szombaton tartják a Múzeumok Éjszakáját. Mi igaz, hogy egy picit megkéstünk, de hogy mindenképp szerettünk volna bekapcsolódni ebben a programsorozatba. És hát miért is érdekesebb a Múzeumok Éjszakája, mint bármelyik más nap a múzeumban? Szerettünk volna egy kicsit érdekesebb előadást, tevékenységet, és hát a nálunk lévő Múzeumok Éjszakájának a témája a népi gyógyászat volt, a gyógynövények népi felhasználása, és akkor előadás zajlott, illetve előadást tartott kollégám Demeter László, egy nagyon érdekes dokumentumfilmet tekinthettünk meg a múzeumkertben. A Hargita megyei hagyományőrzési forrásközponttól kaptunk kölcsön egy kisfilmet, amit 2017-ben készítettek, hogyha jól emlékszem, amelynek nagyon-nagyon érdekes a címe is, és azóta is hát a kollégámmal nagyon-nagyon sokat használjuk, hogy hát ha nem használ, akkor nem is árt, ugye? Nagyon-nagyon sok, hát szerintem nemzedékekről nemzedékekre áthajló tudást osztottak meg velünk a dokumentumfilmben résztvevő nénik, bácsik, és még fiatalabbak is, nem csak idős hölgyek, és hát különösen öröm volt számunkra, hogy egy erdővidéki, nem is egy, hanem 3 erdővidéki asszony is megjelenik a filmben, mivel ez udvarhelyszéki gyógynövény használatról van szó a filmben, és hát úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon sok hasznos dolgot hallottunk, és a résztvevőktől az volt a visszajelzés, hogy igen, van igény erre, és hogy érdekli az erdővidékieket, hogy tényleg a gyógynövény, és hogy igazából amúgy is egy olyan területen élünk, ahol tele vagyunk gyógynövényekkel, és úgy gondolom, hogy azokat használni kell, mert mivel ha nem használ, akkor ugye nem is árt. Ezen belül pedig még kapcsolódott egy festészeti kiállítás is, amit jó magam készítettem. Nagyon-nagyon friss művészet ez, ha lehet művészetnek nevezni. Igazából ez év április 1-én kezdtem neki festeni, fakorongokra, akrilfestékkel, és mivel egy pár gyógynövényt is lefestettem, és mivel hát a festményeim többsége természetről, erdővidékről szól, kapcsolódott a Múzeumok Éjszakája témához, úgyhogy megnyílt a festészeti kiállításom is, amiről egy picit beszélgettem az est alatt, és mindenki megtekinthette a munkáimat. Hát
Többen vannak, akiket érdemes megemlíteni, akikről hangsúlyosabban szóltam, az Benkő József, de azt megelőzően hát van Benkő Sámuel, kisbaconi születésű, 18. század, aki Miskolc város történetét és hát ilyen orvos történetét írta meg, hiszen oda került Miskolc és Borsod vármegye főorvosának. És ilyenképpen Miskolcon ma is számon tartják az ő tevékenységét, eladdig, hogy utca is van róla elnevezve a városban. Emellett van Benkő Ferenc, kisbaconi Benkő Ferenc, ő nem itt született, de kisbaconi családból származik, és ő az első magyar ásványtani szakkönyvnek a szerzője, Magyar Mineralógia címmel, ez szintén hát legalább 220 éve jelent meg. Akit egy időben egy kicsit közelebbi és érdemes hangsúlyosan megemlíteni, ez Bodosi Budai József, aki pomológus, jeles botanikus, és hát az ő nevéhez fűződik 138 féle gyümölcsfa, legtöbb almafa nemesítése. Ő sokáig, tehát ő az ország különböző részén volt tanár, az Alföldön is tanított többet, még tehát a 19. század végén, aztán Bodosban is élt évekig több rendben, és hát itt Bodosban is folytatott ilyen fa nemesítő tevékenységet, és mi itt Erdővidéken a legismertebb almafajta, ez a budai domokos, aminek az ősfája még itt-ott kihajt mai napig is Egyed Béláéknak a kertjében, hiszen az volt a budai domokos kertje. Azt mondják a budai domokos almáról, hogy még a következő esztendő júniusában is a pincében jó állapotban van, tehát mindenképpen egy fontos gyümölcs itt Erdővidéken, és hát valószínűleg nem csak, hiszen vannak próbálkozások, hogy más helyen is próbálják ezt termeszteni, itt Székelyföldön és Magyarországon is. Budai Józsefről még azt kell elmondani, hogy feltétlen függetlenségpárti volt, és az 1848-49-es forradalom leverése miatt azért, hát hogy finoman fogalmazzunk, nem éppen szimpatizált a Habsburg házzal, és hát számos almafajtát azt magyar szabadságharcosokról nevezett el, tehát így lett például a Cec János alma is, meg még jó néhány. Benkő Józsefről beszéltem legtöbbet a múzeumok éjszakáján is, aki a 18. század egyik legkiválóbb magyar tudósa volt, olyanképpen, hogy bár szándékában volt, de nem volt lehetősége nyugat-európai egyetemekre járni. Őt Teleki József, gróf Teleki József bíztatta, hogy ahogy elvégzi Enyeden a kollégiumot, akkor az ő támogatásával, anyagi támogatásával elmehet egyetemre, hiszen szegényebb sorsú diákokat általában egy főúri mecénás patronálásával lehetett eljuttatni, tehát tudott eljutni nyugat-európai egyetemre. Na most történt egy olyan szerencsétlenség, hogy Teleki József üldögélvén az udvarházának a fából készült tornácán leszakadt vele együtt, és a sérüléseibe belehalt. Az özvegye még egy darabig biztatta Benkőt, hogy majd fogja támogatni, de aztán végül ebből semmi nem lett. Végül is ezzel azt szerettem volna elmondani, hogy igen, lehetett itt Erdővidéken, hiszen ő itt élte le az életének a legnagyobb részét, nagyon keveset volt távol Erdővidéktől, hogy lehetett itt autodidakta módon és az Enyedi kollégiumban szerzett tudást kamatoztatva hát országos hírű tudóssá válni. Ő nem csak botanikus volt, hanem teológus, hiszen elvégezte a református teológiát, ő pap volt, de történész, nyelvújító, és hát ugye, mint ahogy mondtam, botanikus. A történetírói munkásságáról, és ott is azért lépten nyomon érintgeti a botanikát is. Nagyon fontos műve, ami azért nem ismert
mert magyar, bocsánat, tehát azért nem ismert, mert latin nyelven írta, az akkori tudománynak a nyelvén, és ez csak 10 éve hozzáférhető magyarul, a Transylvania Specialis és Generalis, ez a magyar fordításnak a címe az, hogy Erdély. És itt az az érdekes és fontos, hogy Orbán Balázs előtt, jóval szerényebb anyagi körülmények között 80 évvel korábban nem csak a Székelyföld, hanem egész Erdélynek a leírását adja. Egy nagyon fontos és alapmű. Na, emellett a botanikai tevékenységére rátérve, ő a legtöbbet Középhajtán, mint református lelkész élt, és volt a templom mögötti dombon egy 3 holdas, tehát olyan bő 1,5 hektáros fűvészkertje, és ott a feljegyzések szerint több mint 600 féle gyógynövényt termesztett, ismerte, hogy melyik mire jó. Messze földről jöttek hozzá különböző betegségekkel emberek tanácsért, gyógyfűért, sőt odáig ment már, hogy kapcsolatai révén Amerikából is, az amerikai kontinensről is hozatott mindenféle magvakat, és kísérletezett vele, hogy akkor ez megterem-e itt, illetve hogy akkor hát kutatta ezeket a növényeket ilyenképpen is, hogy termesztette. Ami még fontos, hogy megírta a Flora Transylvanicát is, tehát úgy, ahogy Erdély leírását, amint az előbb említettem, hogy Erdélynek a növénytanát is megírta. Sajnálatos módon ez kéziratban maradt fenn, de csak egészen 1849. januárjáig, ugyanis ott volt a Bethlen kollégiumnak a könyvtárába, és amikor a románok felgyújtották Nagyenyedet kollégiumostól, könyvtárostól, akkor ez a nagyértékű kézirat sajnálatos módon elpusztult. Viszont vannak különböző töredékek, illetve ilyen részművek, amiből hát egy részét azért csak lehet rekonstruálni. És ami még érdekes, hogy és említettem, hogy nyelvújító is volt, hogy számos növénynek nem volt a szakirodalomban magyar neve. És hát több mint 60 növénynevet ötlött ő ki itt Középhajtán, most mondjak egy párat, hogy azt mondja, hogy hóvirág, árvalányhaj, harangvirág, muskátli, ez mind Benkő Józsefnek a nevéhez fűződik, illetve az a szó, hogy növény. Tehát addig ilyen plánta, meg ilyen szót használtak rá, ez, hogy növény, ezt ő gondolta ki, úgy, ahogy azt is, hogy üvegház. Meg még jó néhányat, ami így a botanikához kapcsolódik, a növénytanhoz. Jelentek meg külön ilyen kisebb növénytani szakmunkái. Az egyik a középhajtai dohány, a másik pedig a középhajtai szkumpia vagy ecetfáról, annak a hasznáról, hát ilyen rövid terjedelmű írások. Ezt most sikerült idén újra kiadni egy ilyen Benkő József válogatott művei kötetben, a Háromszéki Téka sorozatban. Illetve szintén ebben a kötetben van egy temetési prédikáció, Tornyai Borbálának a temetésére írta, és el is mondta a nagyajtai református templomban. Téli bokréta az a címe, tehát az januárban volt a temetés, most az évet azt így nem tudnám fejből mondani. És hát azért téli bokréta, mint ahogy elmondja, hogy ő ennek a fiatal elhalt leányzójának a koporsójára hozott egy szép csokor virágot gondolatba, amely különböző virágokból áll, és pedig. És akkor felsorolja, hogy ez ilyen virág, amit egyébként latinul így neveznek, görögül pedig úgy, és elmondja ennek a virágnak a tulajdonságait. És akkor végig sorolja nem tudom hány virágnak a nevét, és mindegyikről egy fél oldalba elmondja, hogy ez hogy. Ebből állt a temetési beszéd. Jó hosszú egyébként, gondolom, hogy januárban ott élvezhették a temetésen résztvevők, de így, ahogy nézem, és ahogy kutattam ezt a kort, úgy látom, hogy ez nem volt probléma, hogy akár 2 óra hosszát is hallgattak egy beszédet, ugyanis szintén ebben a könyvben, ebben a Benkő József válogatott műveiben adtuk közre a Baróti Bétel című templom szentelési prédikációt, amikor a Barót első református templomán ő mondta a templom szentelési beszédet, 60 oldal. És a bevezetőbe írja, hogy ez az egyik.
valószínűleg 2 volt akkor. Na, de hát ebben az időben ez volt a hírforrás, gondolom, viszont ez nem annyira botanikai jellegű, úgyhogy ebben nem folyok bele. Annyira jó hírű tudós volt, tehát a tudománya szempontjából Benkő, hogy a gubernium is többször próbált vele egyességre jutni, hogy Brassóban, Nagyszebenben, Kolozsváron tartson előadásokat. Ebből úgy valahogy soha nem lett semmi, ugyanis hivatkozott arra, hogy a kertjébe itt Közép-Ajtán azt nem hagyhatja, azzal dolog van, máskor pedig más szervezési problémák voltak, tehát mindenképpen elmaradtak ezek az előadások. Fennmaradt róla ilyen, hát legenda, ezt nem mondanám anekdótának, hanem legenda, hogy akkor, amikor II. József, a kalapos király, ugye, akit nem koronáztatta meg Magyarország királyává, tehát a császár Erdővidéken járt, akkor Benkőt fogadta, vagy hívatta, és hát ismerte Benkőnek a munkásságát, hogy azelőtt találkoztak-e, azt nem tudom, de azt jegyezték fel erről a találkozóról, hogy a császár és Benkővel gombjánál fogva beszélgetett. Na most gondolom, hogy nem Benkő fogdosta a császárnak a kabát gombjait, hanem a császár a Benkőjét, de mindenképpen ez egy ilyen bizalmibb viszony, nem pedig ilyen tróntermi távolságban folyt ez a beszélgetés. Úgyhogy hát amint elmondtam, úgy vélem, és szerintem úgy is van, hogy azért Benkő József rendkívüli módon hozzájárult úgy a történet írása, mint a botanikai szaktudása révén a magyar tudománynak a fejlődéséhez. És hát ezeket a szavakat, amiket felsoroltam, növénynevek, illetve a növénytanhoz köthető szakszavak, amik, tehát ennél jóval több van, azok máig hatóan rányomják a bélyegüket, úgy a mi köznyelvünkre, mint a tudománynak a nyelvére, tehát fontos Benkő Józsefnek a munkássága is az is, hogy mi ezt számon tartsuk, hiszen erdővidéki ember kihúzhatja magát, hogy ilyen szavaknak idézőjelesen a bölcsőjét ringatták itt Erdővidéken, amiket Benkő kigondolt és hozzátett a tudományhoz és a nyelvünkhöz.